Sziasztok! Hoztam nektek az új hold üzenetét. Megnézzük, hogy mit hoz nekünk augusztusban az oroszlán új hold. Az oroszlán tüzes jegy, a nappalá kapcsolatban kreatív jegy, az oroszlánhoz tartozik a nagy lelkűség, az oroszlánok nagyra törőek, biztos anyagi helyzetre, vagyonra vágynak, ez a szeretettel van összefüggésben, szeretik a pénzt, a szabadságot, a függetlenséget, de elég kritikusak, itt jelen van az ego is. Szeretnek a középpontban lenni, magabiztosak, állandóan a figyelem középpontjában akarnak lenni, szeretik az oroszlánokat, csodálják őket, nem hagyják magukat befolyásolni, gyengeségük közé tartozik, hogy fölényesek lehetnek, gyakran megbánthatnak másokat, de természetesen itt is vannak alacsonyabb, magasabb energiák. Általában vezetőnek született, tudja, mit akar. Sikeres üzletemberek, céltudatosak. Ebben a tekintetben is álhatatosak, hiszen nem érzik jól magukat egy alacsonyabb beosztásban. Az oroszlánok vezetőnek születtek. Az új hold mindig egy megújulást hoz számunkra, egy ciklus lezárását. Ebben az időszakban támogatva van a kreatív energiák kibontakozása. Ez az új hold megmutathatja, hogy mi az életünk célja, merre tartunk, mit kell felülvizsgálnunk, megváltoztatnunk. Ezért szükséges az önvizsgálat is, hiszen a sikerhez vezető út az önmagunkban van, a saját lelki boldogságunk nem a mások általi elismerést jelent, nem kívülről jön a boldogság megtalálása, a saját lelkünk boldogságát jelenti. Az oroszlán bátor jegy, legyünk mi is bátrak. Kalandvágyóak, szenvedélyesek, az oroszlán arra tanít minket, hogy merjünk kockázatot vállalni a siker érdekében. Az indián taróból az érmék 4-est húztam, látjuk, hogy az az indián férfi, mintha fogához verni a garast, gyűjtöget. Az érmék maga az anyagi világ, a munka területe, ami az oroszlán számára is nagyon fontos. A kártya arra hívja fel a figyelmet, hogy áramoltasd jól a pénz energiáját. Most nyugodtan költs magadra, nem kell zsugorgatni. Azt üzeni neked, hogy ne légy merev, engedjük el a pénz miatti aggodalmainkat, vállaljunk kockázatot. Az is lehet, hogy az érmék 4-es azt jelképezi számodra, hogy sok volt a kiadás, vagy valamire gyűjtesz, vagy ha úgy érzed, hogy valami mozdulatlan, esetleg nem olyan munkád van, amit szeretnél, kevés a pénz, vagy többre vágysz, most azt is meg lehet teremteni. Az is lehet, hogy a párkapcsolat területén úgy érzed, hogy valami mozdulatlan, változtatni kell, ott a változtatásra való lehetőség is. A szerencsétlenség, a 31-es lap, önmagában a 4-es, a 2-4-es arra figyelmeztet minket, hogy találjuk meg magunkban a stabilitást, hiszen a 4-es a föld száma, egyfajta rendszert jelent, a Mars bolygóhoz kapcsolódik, ami a harcot is magába foglalja, azt üzeni neked, hogy ne harcolj magaddal, ne harcolj a környezeteddel most. Az Onyx ásvány kapcsolható hozzá, ebben az időszakban erősítheted magad ezzel a kristállyal. Eleme a tűz, hiszen látjuk, hogy lángok vannak a képen, a kos csillagjegyhez tartozik ez a kártya, ami önmagában is a tüzet képviseli. A szerelemben problémákat mutathat, de meg lehet oldani, hiszen ez csak egy pillanatnyi állapot. A munkában is elakadást jelenthet, vagy munkahelyvesztést. Betegségek tekintetében a balesetekre kell fókuszálni, kisebb betegségek jöhetnek, vagy balesetek, úgyhogy vigyázzunk ebben az időszakban a közlekedéssel. A tűz, mint szimbólum, a felfellobbanó problémákat jelenti, a füst azt feltételezi, hogy van még olyan dolog, amit nem látsz. Rejtett dolgok, homály lehet valamivel kapcsolatban. Vagy a munka, vagy a szerelem területén, de mindez megoldható. Az istennők kártyámból Ananké görög istennőt kaptuk. Nevének jelentése sors, szükségszerűség, ami kikerülhetetlen. A végzett istennője, a sors istennője.
a Moirák anyja. Látjuk, hogy az az istennő, akárcsak az uralkodónő határozottan ül a trónon. Ő osztja el a büntetéseket, a jutalmakat. A két térdek között ott van az orsó, ami pörög, amelynek tengelye maga a világ tengelye. Rendíthetetlenül ül a trónján a sors istennője, maga a karmát foglalja magába. A karma a múltbéli tetteink és az aktuális sorsunk közötti ok, okozati összefüggés. A karma lényege, hogy minden cselekedetnek, tettnek, gondolatainknak, érzéseinknek következménye van. A jónak és a rossznak is. Hiszen amit teszünk, amit gondolunk, az mind beíródik az Akasa krónikába, ezért mi vagyunk a felelősek. Mindennek megvan a következménye, hiszen negatív és pozitív karmát is tudunk magunknak teremteni. Természetesen ezt fel lehet oldani, ezt a negatív karmát, megszabadulhatunk a következményeitől, tiszta szívvel, szeretettel, megbocsájtással. Tudatosan felelősséget kell vállalnunk az életünkért, hiszen mindenki többféle karmával születik, nem fehér lappal indulunk, a karmánk is reinkarnálódik, hozzuk magunkkal a sorsunkat, a jellemünket, a megoldandó feladatainkat. A karma nem egy negatív fogalom, hiszen amit tettünk, azt cipeljük. Ezért kell odafigyelni az életünkben ismétlődő feladatokra, eseményekre, problémákra, hogy minél hamarabb meg tudjuk oldani. Hiszen az élet nem egy sorscsapás, minden megváltoztatható. Ismerjük fel, min kell változtatnunk, mi a megoldás. A karmának három csoportja van, az indiai tanítások szerint három karmatípus van. Van a sors, a végzet, ami a jelen élet karmája, amit jelen inkarnációnkban meg kell élnünk. A második csoport, amit ebben az életünkben hozunk létre, ennek a hatásaival a későbbi életeinkben kell szembenézni. Van egy harmadik csoport, ami a tartalékkarma, amit életeken keresztül halmozunk fel, de ezen az inkarnációnkban nem feltétlenül aktiválódik. Természetesen minden vallásban, világnézetben másfajta megközelítés. Valójában van családi karmánk, ami akár 10 leszármazottig érezhető. Általában ez betegség formájában nyilvánul meg. Kisebb betegségek, ami nem halálos, ez lehet allergia, aszma, bőrbetegségek, lehet egy kisebb szépséghiba is. Földre születésünkkor hoztuk magunkkal a sorsunkat, a családi karmát, egy népcsoport vagy ország karmáját, hiszen a magyarság karmája is már rajtunk van. Ezt a családi karmát a látók az 5. aura rétegen érzékelik. Természetesen ez lekerülhet rólunk, lélekszinten lehet ezzel dolgozni. Természetesen az isteni törvényekben nem tartása is karmát von maga után. Vannak égi karmaszálak is. A yang típusú betegségek megjelenése az égi karmaszálakra utal. Ezek a lázas állapotok, a pirossággal, gyulladással járó betegségek, a torokgyulladás, el kell gondolkozni. Szintén yangos büntetés, például a meridiánok elzáródása, mikor a kozmikus törvényeket nem tartjuk be. Egy-egy tisztítás alkalmával, hogyha megengedik, akkor ezeket a karmaszálakat is fel tudjuk oldani, hogy az életünk jobbá és könnyebbé váljon. A karmaszál olyan, mint egy damil, van fekete, van piros. Általában akinek már 4-5 ilyen karmaszála van, annak nagyon nehéz a sorsa és a letudnivalója. A piros, a rózsaszínes karma, az egy égi figyelmeztetés. A fekete karmaszálat kapunk, az a negatív világokból jön, a földhöz közeleső tanító erők által. Egyfajta megkötözöttséget jelent, a test elhidegedését, kevés energiát, ezek a sötét, alvilági dimenzióba vannak bekötve. Amelyik aurasíkon hibáztunk, oda van bekötve a vége a karmaszálnak. A gyógyítók látják, és valamikor fel is tudják oldani. Ez a korona csakrán lép be, az agyba van befűzve, valamelyik szervbe, valamelyik testrészbe. Hogyha újra és újra elkövetjük ugyanezt a hibát, akkor ez a karmaszál egy kicsit feszesedik, és fájdalommal, kisugárzással jár, betegségekkel. Ezt a karmát le lehet tudni földi szenvedéssel, fájdalmak árán,
de jó cselekedetekkel is, ezért kell elgondolkoznunk. Minden olyan cselekedet, ami szeretetből fakad, az pozitív. A megbocsájtás, a karmaadás legegyszerűbb módja. Magadnak és másoknak is bocsáss meg, hiszen a szeretet mindent felülír. A bocsánatkérésnek szívből kell jönnie, hiszen saját magunknak kell megbocsájtani. A Bibliában is utalnak erre a karmaszára, a megkötözöttség állapota, akinek több ilyen fekete karmaszála van. 6-7 az már egyértelmű, hogy a halál után a lenti világokban találja magát. A gyógyítóknak van felhatalmazása arra, hogy a teremtő által levehetnek egy karmaszálat. Akkor, ha az ember megvan érve erre a feladatra, hogy tud megbocsájtani egy-egy energetikai tisztítás során, ti is sok pozitív dolgot írtok nekem, hogy nem fáj a derekam, vagy az életem sokkal könnyebb lett, természetesen fenti engedéllyel, lehet könnyíteni egy-egy emberen, kisimul egy-egy életterület, elmúlik a fájdalom, te is dolgozhatsz magadon, vagy kérheted szakemberek segítségét. Ebben az időszakban most nagyon fontos, hogy tisztíts magad, tisztítsd a környezeted. Ha valami nem megy az életedben, gondolkozz el azon, hogy mit tehetsz érte. Minden saját magadon múlik, más nem tudja megoldani a problémádat. Ismerd fel, és tegyél érte. Annanké, a sors istennője, ezt üzeni neked.